Sziasztok! Ez itt újra az Arcade gépes videó, és ismételten egy nyers videó, mert azzal gyorsan tudok haladni, és gyorsan tudom felvenni, a vágottat meg majd feltöltöm, amikor az időm engedi, de nagyon szépen szeretném megköszönni azoknak, akik feliratkoztak a csatornára, meg akik lájkoltak. 3-4 feliratkozót pluszba hozott az a videó, meg kaptam 4 lájkot. Ilyen kis csatornánál, ami mint az enyém, hogy vannak rajta 20 vagy 40-en, vagy mit tudom én mennyien, az elég jó, hogyha 4 ember már lájkolja a videót, meg pár ember feliratkozik, szóval nektek köszönöm a feliratkozást, plusz a lájkokat, meg annak az emberkének, aki kommentelt a videó alá, annak is köszönöm szépen. A vágott verzióban majd meg fogom jeleníteni névvel, hogyha megengedi, hogy feliratkozott és kommentelt. Na, a másik tészta. Látjátok, hogy alakul már itt a menücske, erről beszéltem a múltkor, ugye a múltkor itt csak egy fekete háttér volt, de meg is tudom mutatni, ha oldalra megyek, akkor valahogy így nézett ki a dolog, de látjátok, hogy alulra gyűlnek az ikonok, mozog is minden, beúsztat, és már egy-két cuccnál van is háttér, és már így fog kinézni majd ez a menü, ez pedig a Steam-es menü. De a múltkori videóban elég satnyán lehetett belátni a gép hátuljába, de most rendeztem oda egy kis világítást egy ilyen varrógép lámpával, és akkor hátra tudunk menni. A rend még mindig katasztrofális, mindjárt le is borítok valamit, és akkor itt is vagyunk a gép hátuljánál. Szóval így már jobban látszik, hogy miként is van felépítve ez a vacak belülről. Ugye van itt egy hangrendszer, általában vagy 5.1 vagy 2.1, ebbe 2.1 jutott, de még lehet, hogy majd építek bele egy 5.1-et, ez a jövő titka, de ezzel a 2.1-el vígan el vagyok. Van benne egy régi PC, ugye ez DDR2 775, azt hiszem egy 4 magos procival, de ugye eléggé satnyán működik, majd ezt azért föl kellene húzni i3-ig, i5-ig, mert ez nem elégíti ki azt az igényt, hogy Steam is menjen rajta, viszont ha csak arcade gép, csak emulált romokkal hajtanám, akkor untig elég lenne ez is, de ribbenjünk is tovább, nem szeretnék annyira kicsapongóan beszélni, mint a múltkor, mert eléggé elnyújtottuk a dolgot. Akkor ugye itt látszik, hogy ilyen gépházakból bontott merevlemez tartókat ide belettek mókolva, ugye ez is bontott, egy régi gépház, ami nagyon satnya állapotban van, azt általában szét szoktam fúrni, de tényleg nagyon rossznak kell lennie ahhoz. Viszont, hogyha olyan gépházam van, ami menthető, azt meg el szoktam cserélni egy satnyára, és akkor azt fúrom szét. De mindegy, mert úgy vagyok vele, hogy ami még jó és használható, az legyen megmentve, ami meg nem annyira használható, és nem annyira jó, annak meg legyen egy új formátum adva, így, hogy mondjuk kibontok belőle dolgokat. És akkor ugye miket szoktam kibontani? Általában ugye kibontok belőle alaplapot, videókártyát, stb. És akkor az arcade gépbe kerül, meg ki szoktam bontani ilyen USB-s előlapi modulokat. Ezt arra szoktam használni, hogy vagy ide hátra beépítem, vagy oda a játék felület alá, ahol a joystick van, oda beépítem, hogyha állítani kell a gépen, vagy ha fülhallgatóval szeretném használni a gépet, akkor az ott van, ide be tudom dugni a fülhallgató részét, meg egy USB-s billentyűzetet és egy egeret is tudom állítani a rendszert, anélkül, hogy le kellene venni a hátulját. Igaz, hogy most ennek még nincs hátulja, bele tudok nyúlkálni, de ugye a későbbiekben lesz, és akkor ugye nem szeretném. Régen úgy csináltam, hogy a tápokat ilyenre alakítottam át. Azért mondom, hogy ilyenre, mert ilyet már nem csinálok, és nem is csinálunk már érintésvédelmi szempontból, meg egyéb szempontokból. Mondjuk, ha nem akarsz lakástüzet, akkor ilyeneket nem kötözgetsz, forrazgatsz, heggezgetsz, sufni tuningolsz, hanem átalakítod
ilyen kínai átalakító, amit lehet venni, mert már van olyan átalakító, vagyis olyan ajzat, ami szerelhető, és akkor ugye nem kell, mert ide került be az, amit onnan kibontottam, és innen kapcsolod fel a gépet, egy kis kötődobozzal így süty fölmegy, de ilyeneket nem nagyon kell csinálni, nem javaslom, mert ezekre jobb megoldás van, de majd azt is le fogom videózni. Ugye akkor bekapcsoló gombokat szoktam kimenteni, kivágom az előlapi panelból, szintén, és akkor ezeket használom, de már az újabb megrendeléseknél, vagyis olyan megrendeléseknél, ahol konkrétan másnak építettem, ezeket elhagytam, mert volt, aki megszólta, hogy ez mi, meg hogy néz ki, és azoknak rendeltünk Kínából konkrétan szerelhető ajzatot, szerelhető kapcsolót, meg szerelhető bekapcsgombot, és nagyon olcsón lehet rendelni, és igaza volt, mit killódok én, itt farigcsálom, meg átalakítgatom, holott ezt be lehet rendelni Kínából, de nekem ez így tökéletesen megfelel. A legfontosabb cucc, amit érdemes beszerezni, és én javaslom is Kínából, ez a cucc. De mi ez a cucc? Hát ez az a cucc, amin áll ez az alaplap, ez egy ilyen műanyag PCB felcsavarozó láb. Ez ugye az eredeti Arcade gépekben is, vagyis legalább azt mondta a kínai hirdetés, hogy eredeti Arcade gépekben is ilyen rögzítő lábak vannak. Nem tudok nyilatkozni, mert nem sok eredeti Arcade-et láttam belülről, viszont arra nagyon jó, hogy te az eredeti kis számítógépedet így becsavarozd, és akkor itt működik a szellőzés, és meg van oldva a rögzítés is. Miért nem építem be, kérdezhetnéd, a komplett gépházat ide? Hát azért nem építem be, mert igazad van abban, hogy egyszerű volna a dolog ide berakni egy gépházat, de ugye le kellene csavaroznom, mert ez a mozgatás szempontjából, amikor mozgatod ezt azért ne zörögjön már bent alul a gépház, ha meg le van csavarozva, az megoldás jelent, viszont hogyha alkatkész részt kell cserélni, vagy bele kell nyúlni a rendszerbe, akkor a kasznin belül van egy gépház, aminek az oldalát le kell szedni, és akkor még ott vájkálni, nyúlkálni kell egy szűk helyen, hát ez így nem megoldható, és sokkal kompatibilisebb így, hogy így be van csavarozva, és ugye minden rögzítve van, hogy ne mozduljon el. Úgyhogy szerintem erről is úgy nagyjából beszéltem. A múltkor sokkal spontánabbul sikerült a videó, most egy kicsit izgulok, mert úgy gondolom, hogy valamivel fel kéne dobni a tartalmat, de nem tudom, szerintem az a legegyszerűbb, a legőszintébben, legegyszerűbben beszélek erről a cuccról, és ugye a múltkor ezt nem tudtuk jól megnézni, és most megmutatom. Látjátok, vannak itt szerelhető ajzatok, amivel megtápláljuk a 2.1-önket, valamelyikbe 3-as, 4-es ajzatot is szoktam rakni, hogy milyen belső világítások, meg hogy csináltam már olyat, hogy dupla rendszer, az a gép klassz volt, csak ugye nem sikerült valami jól akasznia, ugye át lehetett kapcsolni PC-ről Raspberry-re, és fordítva, és akkor ide kellettek az ajzatok, de ne csapongjunk, de tudunk olyat is művelni, hogyha valaki lát benne rációt, hogy ha szeretne ilyen energiatakarékos módba indítani Arcade gépet, mert ez zabálja az áramot egy régi számítógép, akkor beépíted egy kis Raspberry-t, és fele annyi energiával ugyanúgy van Arcade gépe, de majd a Raspberry-ről később. Ugye nagyjából megnéztük a dolgot, és akkor jövünk ide vissza előre. Nem tart sokáig, esküszöm, nem fogok most 40 percig pofázni, de amire ki akartam térni, sokszor van az, amikor csoportokba osztok meg képeket, meg ilyeneket, hogy küldjek már rajzot, mert leszeretne gyártani magának egy ilyet. Meg küldjek már méretet. Azért óckodok ettől, mert gyakorlatilag ezeket a kasznikat saját magamnak terveztem. Ez nekem jó, az én magasságomhoz van belőve, és ha megadok egy méretet, és olyan satnyán érzed magad előtte, akkor azt fogod mondani, hogy szar. Hogyan
kell ARCAD gépet tervezni az én belátásom szerint? Hát úgy kell ARCAD gépet tervezni, ha magadnak csinálod, hogy egy az, hogy eldöntöd, hogy milyen széles kijelzővel akarod megépíteni a masinádat. És ugye elkezded építgetni a dolgot. Ebben például egy 64 centis képátlójú régi LCD TV van. És azért ilyen széles a kerete, mert hát ugye az LCD TV kávája is széles. Viszont, hogyha ebben most LED lenne, LED TV, akkor ugye sokkal keskenyebb kávával dolgozna a TV, befúrnám, és akkor hülyén néz neki, hogy ilyen széles kerettel van benne egy LED TV, a LED-nek pont az a jó, hogy ilyen csinos kis keskeny keretet tudsz építeni, és sokkal jobban kifedi az adott teret. Azaz, hogy nem kell ilyen nagy széles helyeket elhagynod, hogy tudjál csavarozni, meg illeszteni, de az a legjobb, hogyha megmutatom, mert úgy a leggyakorlatiasabb. Szóval, ugye, ha van egy LED tévéd, akkor annál így nem kell. Látjátok, hogy belülről milyen kicsi hely van elhagyva ott? Mert ugye az LCD az sokkal szélesebb, mint egy LED tévé, sokkal nagyobb kávával dolgozik. Ugye le is bonthatnám ezt a kijelzőről ezt a műanyag burkolatot, viszont akkor itt nem nagyon szeretnék benne nyúkálni, mert akármikor rövidre zárhatok valamit, meg ugye itt futnak csavarok, meg mindenek, és akkor érintésvédelmi szempontból nem volna biztonságos, de csináltam már olyan gépet is, ahol csak a kijelzőt építettem be. Megvallom őszintén, nem egy jó muri, mert sokkal sérülékenyebb, sokkal érzékenyebbé válik arra, hogy benne nyúlkálsz és beleakadsz valamibe, és tönkrevágod az egészet. Így hát általában most már ilyen szorítós módszerrel, azt mondom, hogy látjátok, itt is le van szorítva, alul is meg van támasztva, oldalról is meg van szorítva, és akkor fankon le van nyomva az egész tévé egy olyan keretbe, ami nem engedi el a központtól, nem fog elcsúszni, és így könnyen be van építve. Ezért mondom, hogy hiába küldenék neked méreteket, meg mondanám, hogy mit, hogyan, hogyha nem tudom, hogy milyen tévével, vagy milyen cuccal dolgozol, mekkora méretbe. Mert itt gyakorlatilag az a legegyszerűbb, például, ugye itt képernyő módba kapcsolt, hogyha ki is alakítasz magadnak egy formát, például az én formám az ilyen úgy lett megtervezve, annó én nagy gépet álmodtam meg. És a nagy géppel az volt a baj, hogy nehezen tudták elszállítani. És aki nem tudta elszállítani, az általában elállt a vásárlástól is. Majd 190 valahány centi volt a nagyobb gép, meg abban állva volt a kijelző. Rendesen 90 fokban állt, derékszögesen állt a kijelző, és ott a játékfelület volt megdöntve, attól lett árkedesebb külseje. És ugye mondták, hogy jobb az, hogyha a kijelzőt döntöd meg egy kicsit, ez meg vagy sík, vagy ezt is döntheted, de úgy döntöttem, hogy ez a retrósabb ARCAD külső jobban adja a cuccot, és ami a legfontosabb, ez a kaszni pont akkora, hogy még nagynak tűnik a gép, de még el tudod vinni egy személyautóval, és egy kombi autóba, egy kombi személyautóval, ezt nem tettem hozzá, egy kombi személyautóval, pont akkora, hogy berakod, feltolod teljesen az ülésig, a csomagtartó ajtót meg pont épp, hogy le tudod csukni, vagy meg tudod akasztani, és elbírod szállítani. Ez úgy lett szándékosan megtervezve, hogy ne legyen akkora batár, hogy teherautó kelljen hozzá, szóval annyit csak sikerült kicsaponganom, meg elvinnem a videót olyan irányba, merre nem kellett volna, de hát ilyen vagyok, lehet, hogy megszokjátok ezt, de sokkal spontánabb úgy, hogyha beszélek arról, hogy hogyan voltak az adott lehetőségekhez mérten megtervezve a dolgok.
Úgyhogy szívesen elmondom, hogy milyen széles a gép, meg milyen magas, meg hogy mekkora játékfelület. De ugye itt is, ez is úgy lett megtervezve, hogy minimum 80 centire játékfelületed legyen. Azt úgy értem, hogy két ember el tudjon úgy férni, hogy nem is akadályoz itt a kaszni, meg el is fér a kezed. Igaz, hogy a könyökötök összeér, de hát ugye az arcade gépnek ez a varázsa, hogy álltok egymás mellett, és akkor püfölitek egymást, és nincs az, hogy méteres kábelek lógnak belőle joystickkal, és akkor joystickkal játszatok, mert ugye ez azért egymáshoz húzza az embereket ilyen téren. Na jó, nem is akarok túl sokat pofázni, mert gyakorlatilag azt, amit meg akartam mutatni, azt megmutattam, főleg a gép hátulját. Ugye kérdések nem jöttek, viszont mondták nagyon sokan, hogy építenek ők is otthon kisebb, nagyobb gépeket. Lehet, hogy majd létrehozok valami csoportot a Facebookon, és majd belinkelem majd valamelyik videó alá, hogyha készen vagy az eddigi videók alá, hogy ilyen DIY Arcade Hungary, és akkor oda lehet majd a képeket, meg a videókat feltölteni a saját kis motyódról, hogy mit hoztál össze, és akkor ott tudok tanulni, meg látni emberektől alkotásokat, hogy is valósítanak meg én is el tudom ott magyarázni, hogy meg ott tudunk beszélni erről. Na jó, ez ilyen, megint sikerült egy ilyen nagy kolbászolás. A következő videóban már szeretnék valami rendszeres, jól működő tartalmat csinálni, és általában az lesz, hogy szerintem bizonyos elemekről fogok beszélni, például fogok erről beszélni, hogy ez hogy van kialakítva, mérünk, meg stb. Meg elmondom, hogy milyen gombok honnan, berakom a linkeket a videó alá, stb. De ez majd a jövő titka. Addig is köszönöm a feliratkozásokat, tényleg nagyon köszönöm a lájkokat, meg köszönöm azt az emberkét, aki kommentelt és merte felvállalni a véleményét, írjon nyugodtan, és olyan emberek, akik tapasztaltabbak gépépítésben, ők is nyugodtan mondhatják a véleményüket. Ez a videó nem lett annyira spontán, megvallom őszintén egy kicsit izgulok, hogy hova fog kifutni, de köszönök tényleg mindenkinek mindent. Addig is legyetek jók, sziasztok, találkozunk a következő arcade gépépítős videóban. Ciao.